Szevasztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon sok szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, drága feleségemmel, Szilvikével együtt. Csodálatos hétvégét mindenkinek, szemerkél az eső, hát mikor is nem jöhetnénk ki bográcsolni, mindig ez a helyzet, de hát reméljük megússzuk a történetet. Na, egy nagyon finom és kellemes lebbencs gulyást hoztam nektek, nem levesre kell gondolni. Egy nagyon finom tömény egytálételt készítek el, sertéshússal készül az étel, és az az érdekessége, egy kis szúnyog, hogy beleteszünk nagyon-nagyon finom lebbencs jellegű tésztát, tehát le fogom először pirítani, de megmutatok nektek folyamatában mindent. Fantasztikus az étel, tényleg oda lehet pakolni a család, a barátok örömére, és hát akár így, mint mi, ki lehet jönni az erdőbe, rakni egy kis tüzet, és természetesen majd parázson fogunk főzni. Amit láthatok, a deszka és környékén van egy kis munkaasztalunk, helyi erdei munkaasztal, láthatok füstölt szalonnát, füstölt kolbászt, vöröshagymát, fokhagymát, sertészcombot, nyilván akár lapockából is el lehet készíteni az ételt, vagy éppen sertés tarjából. Itt az a lényeg, azért legyen egy kis szaftos hús. Láthatok lebbencs tésztát, egy kis kenyeret, amivel majd föl fogjuk tunkolni az egészet, petrezselymet, ebbe a kis pixisbe. Paradicsomot láthatok, paprikakrémet, és jöjjenek a fűszerek, ízesítő anyag, pontosabban elsőképpen a só, piros paprika, őrölt kömény és fekete őrölt bors. Lényegében ennyi a történet, neki is látunk, ha nem szakad ránk az eső, reméljük tényleg, hogy ezt megússzuk, és megmutatom ezt a nagyon finom egytálételt roppantmód egyszerűen, akár bográcsba, de éppen, ha úgy gondoljátok, otthon is el tudjátok készíteni. Tényleg nagyon-nagyon finom a végeredmény. Kezdünk! Jóféle kis tűz! Kicsit elhúzódik a forgatás, ránk szakadt az ég, igaz, már csillapodik egy kicsit. A bogrács már tele van vízzel, úgyhogy föl se öntöttem. Na, táplálom a tüzet, hamarosan elkezdjük. Hát ez már nem az első ilyen eset, ezt megszokhattátok. Megint esőbe készül az étel, de nem baj, végig csináljuk, megmutatom nektek ezt a tökéletes ételt. Egy pici fát még rádobtam, legyen mint főzni. Indulhat a buli, mert lényegében minden ilyen főzés egy buli, tudjátok, és majd ha megkóstoljátok ezt a finom ételt, nagyon-nagyon meg lesztek elégedve vele, aki még esetleg nem ismeri. A látott füstölt szalonna felével dolgozok, ez kb. 15-18 deka, többre nincsen szükség, akár többet is bele lehetne építeni, de tudjátok, akkor nagyon-nagyon zsíros lenne az étel. Na, ahogy szoktam volt nektek mutatni, megszelem a szalonnákat, készítek egy keresztvágást, és lényegében akár ilyen nagyobb kockákra el lehet vágni. Nagyon-nagyon szeretjük ezt a sült szalonnát, ennyi az egész. Fölfordítjátok, és lényegében jöhet a kockázás. Így fogom kisütni. Első körben, miután kiégettem a vizet a bográcsból, jöhet a szalonnakockák kisütése, és itt már sajnos nem csak a parázsra támaszkodom, folyamatosan hozom ide a fát, hiszen látjátok, vagy érzitek, esik még mindig az eső. Na, az a lényeg, ezt a szalonna mennyiséget alaposan ki fogom sütni, és utána ezeket a szalonna pörcöket ki fogom halászni belőle, és azon a zsíradékon gyönyörű szépen lesütjük, megpirítjuk a tésztát. Gyönyörű szépen megsültek a szalonnák, annyit fogok tenni, egy picit lecsöpögtetve, ki fogom halászni, és utána dobom rá a tésztát. Csúly, de jó illata van. Jöhet a forró zsíradékra a tészta, bele fogom önteni, és lényegében szírre meg fogom pirítani. Ez körülbelül ezen a lángon, most ezen a parázson egy olyan jó 10-12 perc. Folyamatosan kevergetve egy gyönyörű szép színt sütök rá. Megpirítjuk a lebbencs tésztát. És tápláljuk folyamatosan a tüzet. Mutatom nektek folyamatában, gyönyörű szépen alakul a tészta, kezd kialakulni a szín, én egy picit sötétebbre szoktam lesütni, és látjátok, elkezd hólyagosodni, nagyon-nagyon szeretem ezt a folyamatot. Aki egyébként gondolja, ebbe a pillanatban meg is állhat, kilapátolhatja, mutatom én nektek, hogy milyen sötétre sütöm meg a tésztát, de természetesen nem égetjük meg. Körülbelül még egy jó pár perc, és teljesen készen vagyunk. Lényegében világos tészta nem nagyon legyen sehol. Ez egy személyes ízlés, hozzáteszem. Nagyon-nagyon szépen alakul. Szépségesen lepirult a tészta, és
és mutatom nektek, ezt nézzétek meg, ezt a hólyagos állagot, nagyon-nagyon jól néz ki. Elkezdem kilapátolni, és lényegében takarékra teszem a bográcsot, ez azt jelenti, föl fogom emelni egy picit, nehogy itt megégjen ez a maradék zsír, amit benne hagyunk. Összevágom a vöröshagymát, fokhagymát, és lényegében elindítjuk az ételt. Halleluja, elállt az eső, legalábbis egyelőre, jöjjön egy kis hagymavágás, fokhagyma aprítás. Annyit fogok tenni, például a vöröshagymánál, a szokásomhoz híven megvágom így, bevágom keresztbe így, és körülbelül ilyen goromba módozattal darabolom föl őket. Lényegében az összes hagymával így járok el, és mutatom nektek a fokhagyma esetét. Roppant egyszerű, ezt is sokszor láthattátok tőlem. Megfogom, egy ripi-ropi technológia, összeroppantom, és ezt is ilyen gorombára össze fogom vágni. Így járok el az összes hagymával. Egy ripi-ropi, hadd szóljon. Tovább is léphetünk, visszahelyeztem a bográcsot a helyére. Nagyon elázott minden fa, alig találunk száraz fát. Na, és ha most láttok egy kis nyílt lángot, ez azért van, folyamatosan pumpáljuk a tüzet, hogy majd parázs legyen belőle valamikor. Jöhet a hagyma csúszda, ráhelyezem a fokhagymát, vöröshagyma mixet, és egy nagyon-nagyon pici sót teszek rá, ez jelen esetben egy 2 teáskanálnyi, össze fogom forgatni, és kb. 2-3 perc alatt le fogom pirítani. Egy nagyon picit rodjanak össze a hagymák. Készítünk egy nagyon kellemes pörkölt alapot. Jöhet a húsi felszeletelése, és lényegében mondhatom nektek, hagyományos pörkölt kockát kell vágni. Ahogy ti gondoljátok, lapockából vagy éppen combból. Levesszük ezt a kis slusszrészt róla, és lényegében elvágva, ezt ide helyezve, szeleteket fogok vágni. A szeleteket föl fogom csikozni, a csikokat meg föl fogom kockázni, ennyire egyszerű az egész, mutatom nektek. Lényegében úgy jártok el, ahogy gondoljátok, nyugodtan lehet rusztikus, tehát lehet akár nagyobb darabokat is vágni. Ha enyhén zsíros a hús, abban nincsen probléma, hiszen így szeretjük. Így fogok eljárni az összessel, és jöhet a pörkölt. Meg vagyunk a hagymák fonnyasztásával, nagyon kellemesen összeestek. Tovább is léphetünk. Itt a háttérben mozgok, mert nincsen sajnos munkaasztal, de nem is nagy probléma. Na, készüljön a pörkölt alap. Hozok rá körülbelül egy ilyen 4 teáskanál piros paprikát, mindenféleképpen. 1 teáskanál őrölt borsot teszek rá, és 1 teáskanálnyi őrölt köményt. Össze fogom forgatni, és utána hirtelen felindulásból hozzápakolom a húsit, és lényegében minden víz felöntése nélkül elkezdem átpirítani. Pontosabban lepörkölni. Ez a legeslegfontosabb dolog. Na, hadd szóljon. Jöjjön a húsi. Lehetőleg bele, és ne mellé. Na, gyertek visszafele. Tökéletes. Na, tehát lényegében addig fogom átpirítani, míg egy kis kérget nem sütök rá. Figyeljetek oda, ne égjen meg. Mint láthatjátok, adtunk neki rendesen, megvan a pörkölt jelleg, oda pörköltünk neki, és egy minimális mennyiségű víz természetesen ki fog jönni mindenkinél, ettől nem kell megijedni. És hát, ahogy szoktam volt mondani, ezért pörkölt a pörkölt, oda kell csapni neki, oda kell pirítani rendesen. Következő lépésként hozom a paprikát, paradicsomot püré formájába, hozzá fogom önteni, és sót azért nem teszek hozzá, hisz ismeritek ezt a paprika pürét, paprika készítményt, ez házi, tehát ez bőségesen és sok sóval készül. A legvégén azt mondom, mindenki kóstoljon, vagy éppen menet közben szoktam volt ajánlani, érdemes kóstolni. Na, ez hozzákerült, és innentől számítva még körülbelül egy jó 5 percig összeforgatom, és ismételten összepirítom. Utána jön a felöntés. Ismét haladhatunk tovább, és nézzétek meg, hozom a fakanalat,
hogy érezzétek a törődést. Nagyon nagy mennyiségű és sűrű szaft született itt már az elején. Annyit fogok tenni, hozom a legkisebbik kulacsomat, ami 10 literes, de ez nem azt jelenti, hogy rá is öntöm az összeset. Elkezdem fölönteni. Éppen annyi vizet teszek rá, hogy éppenséggel csak ellepje, és ebbe a helyzetbe már a fakanállal le is lehet mosni a bogásnak az oldalát. Elkezdem főzni. Ahogy elfőtte a levét, ismételten 2-3-szor föl fogom önteni. Ezt a nemes pörzsanyagot le kell mosni ilyenkor innen. Megkóstoltam egyébként, most fantasztikus az egész. Na, megyek, összevágom a petruskát. Csak nehogy elfelejtsem, hogy kell csinálni. Tökéletes. Hagyj főjön. Jöjjön egy kis petrezselye aprítás, aki tudja, aki látta, aki ismeri, nyugodtan tovább tekerhet. Így teljes egy videó, így szoktam megmutatni. Na, szára leválaszt, odébb is teszem, viszem haza. Malackának és egyéb finomságba bele fogom főzni, kupacolok egyet, és a szokott módon egyszerűen gorombára össze fogom vágni. Akár lehet finomra, az étel, amikor elkészült, alaposan meg fogom szórni vele. Nagyon-nagyon szeretjük, illik hozzá, és hát tudjátok, a petrezselyem az első. Aranyérmes a petrus. Kolbászol egyetlen egy szó, akár parasztkolbász, lángolt kolbász, de van olyan eset, amikor egyszerűen debrecenyt aprítok az ételbe, vagy éppen cserkészkolbász, mindegyik nagyon-nagyon finom. Annyit fogok tenni, ilyen vastagabb karikákra összevágom, és a kellő időbe hozzáadom az ételhez. Az előző jelenetet korrigálva, és nem nálatok van a hiba, nekem merült le a hangom, elnézést kérek, közben ezt javítottam, föltöltöttem magam. Na, elmondom, hogy mit láthattatok. Körülbelül 1 óra 10 perces volt a pörkölt, nagyon kellemesen kezdett megpúlni a husi, és természetesen ebbe a helyzetbe hozzátettem a pirított lebbencs tésztát, és végül hozzáborítottam a füstölt kolbászt. Na most annyi vizet tettem rá, és szükséges mindenféleképpen, hisz a pirított tésztának szüksége van a vízre, a nedvességre, hogy éppen ellepi az egészet. Természetesen majd meglátjátok, hogy fő nálatok, főleg ha edénybe készül otthon a tűzhelyen. Amikor azt látjátok, elkezd besűrűsödni, és nem puha a tészta, egy nagyon pici vizet még hozzá lehet pakolni. Na, ennyi az egész, főzöm tovább, innentől számítva kb. Egy 15 perc, és el is készült az étel. Szalonnával kapcsolatban akár ilyenkor bele lehet borítani a pirított szalonnát, a sütött szalonnát, vagy a végén tálaláskor rátenni. Én az utóbbit fogom alkalmazni. Nagyon-nagyon csinos, ezt nézzétek meg. Fantasztikus, kezd bedagadni a tészta. El is készült ez a jóságos lebbencs gulyás, nézzétek meg, fantasztikusan erős szaftal, vajpuha tésztával, de nincs szétfőzve a tészta, ez nagyon fontos, és úgy szintén puha is a husi. Amint látjátok, a kislábos behelyeztem ide a parázs mellé, visszamelegítem a szalonnadarabokat, és lényegében jöhet a tálalás. Egyet azért ne felejtsünk el,
az egyik legfontosabb dolog. 2 erős csipet petruska. Ennyi. Összekeverem és tálalunk. Káprázatos étel. Ezt nézzétek meg. Igen erős szavttal és fantasztikus ízekkel. Nagyon sok szeretettel mutatjuk nektek a végeredményt. Egy fantasztikus sertés lebbencs gulyás, amit elkészítettünk. Mindenkinek nagy szeretettel ajánlva. Higgyétek el, pompás étel, egy tál étel, laktató. Akár a vendégeket meg lehet lepni vele, hiszen nagyon-nagyon kevesen ismerik. És láttátok, alapanyag szinten se egy nagy mutatvány. Pár dolog hozzáadásával, főleg, hogyha bográcsba készítitek, egy pompás ételt fogtok elérni. Jaj, bocsánat, fölállok, igen. Szilvike idejött a kamerával. Mutatom nektek az ételt, megkeverem. Mutatom a bogrács alját, takarékon főztünk, sehol nincsen leégve, és ez a nagyon kellemes, lucskos, szaftos tartalom megmaradt. Mi nagyon-nagyon szeretjük. Itt még hiányzik valami, csókolom. Még egy kis petrezselyem, azt is nagyon szeretjük benne, és nyilván még a sajátomra is szólok egy nagyon picit. Hát fogadjátok nagyon sok szeretettel, fogyasszátok el nagyon jó egészséggel, próbáljátok ki, láttátok, roppantmód egyszerű a dolog, és főleg bográcsos kivitelbe eszméletlen finom. Kis csemegeuborka, kenyér, viszont nézésre nekilátunk, belapátoljuk, és hát természetesen hamarosan jövünk az újabb finomságokkal. Szevasztok, jó egészséget! Jó étvágyat hozzá nektek is majd! Elképesztő, finom, szaftos. Ez a lebbencs tészta nagyon-nagyon kér az ételbe. Sziasztok!